Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Forduljunk most kicsit a Nagy-Kelet legtávolabbik fertája felé, hiszen még onnan is érkeznek hozzánk, kis hazánkba. Ráadásul nem is akármilyen egyedi módon tesznek a magyar kultúráért. Japánok. Tudtátok, hogy nyugaton rajtunk kívül senki más nem írja előre a vezeték nevét? És keleten is csak Szingapurban, a két Koreában, Kínában, Vietnámban és Japánban. Ráadásul a magyar és japán nyelv logikája is nagyon hasonló. Például a japán is egy ragasztó nyelv, és náluk is relatíve szabad a szórend. Ezen kívül hangtanilag is nagyon sok az egyezés. A rövid magánhangzóink és mással hangzóink közel azonosak, annak ellenére, hogy a japán mindösszesen 5 darab magánhangzót ismer. Persze előfordulhatnak ilyen véletlenek, de az is lehet, hogy az Avar Törzszövetség egyik alkotó népe, a zsuanzsuanok és a japánok ősei kapcsolatban álltak egymással. Bárcsak lenne a történelemnek egy fekete doboza. A vendégfogadás például, hogy magyar házaknál minden idegent ugye szokták beengedni, hogy házi süteményekkel, meg minden házi tarokkal, hát azt nagyon szépnek tartom, és kínálgatás, az Japánban is nagyon szégyenlős népek vagyunk, és akkor nem nagyon merük, hogy sokszor kínálgatni, mert lehet, hogy nem ízik. Az én nevem Tanizaki Seiko, ide jutottam Erdélybe. Foglalkozásom az, hogy szabadúszó néprajzos vagyok, amúgy amellett tanítok japánt az itteni diákoknak, és 3 gyereknek az anyja vagyok. 99-ben Osaka idegen nyelvi egyetemi hallgatója voltam, és Kolozsváron szervezett egy kirándulást japán diákok számára, egy hetes kirándulás, hogy amellett magyar nyelvet lehetett tanulni, aztán kirándulni lehetett, akkor igazán ismertem meg az Erdélyt. Néprajzot ugye Kolozsváron, Babes-Bolyai Egyetemen néprajz szakon kezdtem tanulni, akkor ismertem meg a férjemet, a Seres Bálintot. Az első óra után jött hozzám, és megkérdezte, hogy azt, hogy mondják a magyarul. Férjed megtanult japánul? Igen, is tanult, igen. 3 év alatt nem járt nagyon iskolába, de ott ilyen összeszedett hálásból. Neki az édesapja a néprajzi kutató volt, neki köszönhető volt, hogy annyira mélyen tudtam élvezni a magyar néprajzi kultúrát. 2008-ban ide költöztünk Sepszentgyügyre, és férjemmel azóta így szabadon járkálunk itt az Erdélyben. Elsősorban a Székelyföldön, itt a közel, Árpatakon kezdtük utána nézni a dolgok után, a fonott keresztszemes várás után, és akkori polgármester adott olyan lehetőséget, hogy a Székely Nemzeti Múzeumban időszaki kiállításként bemutathassuk azt a árpataki fonott keresztszemről. Szeresen szoktam Japánba vinni a gyűjteményemet, meg szoktam kézi munkaórákat tartani japánoknak. Ez ugye mindig van kereslet. Az egyik könyvem férjemmel közösen apósomnak a kommunista időben megjelent könyvet újra kiadtuk, úgyhogy japán nyelvbe fordítottuk, digitalizáltuk, az így megjelent, és a többi az írásos, karottaszegi írásos kapcsolatos könyv, az egy útmutató könyv, hogy kell varni, hogy miket kell készíteni, miket lehet készíteni. A harmadik könyvem az, hogy a karottaszegi népművészet, ilyen
népviselet, még a népművészeti könyv, hogy a lakáskultúra és viseletkultúrát egybe bemutattuk. Hát a japán és magyar kultúrában elsősorban a nyelvtan az nagyon hasonlít. Felfigyeltem, hogy sokkal könnyebb tanítani magyar gyerekeknek, mint a románoknak. Nyelvszerkezet is hasonlít, elég szabadon lehet fogalmazni, és ragozó nyelv. Watashi wa Seiko desu. Én Seiko vagyok, az így a sorrend is ugyanaz, és a szórend is ugyanaz. Nagyon különböző az az időfogalom. Hát Japánban ugye nagyon pontosan, hát jövőt is nagyon belátják, és nagyon terv szerint dolgoznak adott időben. És itt azért emberek sokkal lazábban gondolkoznak, de egy időben sokkal rugalmasabban. Japánok, hogyha már egyszer tervre hozott, akkor azt nagyon nehéz megváltoztatni. Járás is például, hogy én lakásban nem tudok úgy mozogni, hogy lábat fel, nagyon nagy lépésekkel, például azok a szőnyegek, hagyományos szőtt szőnyegek, azon sokszor felfordítom a sárkát, mert nem úgy repkedek, mint az itteniek. Japánban ugye illik, hogyha valaki, hogy nem nagy lépések, szinte földön, igen, földön így sűrolva, úgy repkednek. Szívesen mennék karottaszegre, meg székre, mert engem az a népi kultúra, az annyira vonza, az a népművészet, népviselet, kézimunka, az hiányzik inkább itt. Amúgy Japánban lehet, hogy hiányozni fog, még most is hiányzik, hogyha hosszú időnként itt vagyok, de amúgy gyerekeket nagyon nehéz ott nevelni. Japánban nagyon sokba kerül a gyereknevelés. Azt már szülők előre tudják, hogy egy gyereket felnevelni mennyibe kerül, és akkor azt előre tudja, és akkor úgy szabályozza, hogy ne legyen több gyerek. Mert állam nem nagyon támogat, nem nagyon nagy a segítség állam részéről, és amúgy az emberek is olyanok már szomszédok, nagyon sok idős ember van, akinek nincs unokája, nincs gyereke, és olyan szomszédokkal nem lehet élni, akik nem értenek ilyen helyzetből, hogy gyerek ordít egyet, és akkor nem tudja, miért van így. És akkor már Japánban is annyira átalakult a helyzet. Velem egy idős barátaimnak nagy részének nincs gyereke. És úgy nagyon szomorúnak látom, és mikor utazom oda Japánba, mindenhol nagy örömmel fogadnak a barátaim, mert 3 gyerek. nagy dolog, hogy Japánban 3 gyerek valakinek. Mi a kedvenc szavad? Pillanat, hang, hát szellő, vannak olyan kedves kiejtésű szavak, amit tetszenek. Aki ártott, imádja. Aki nem, az bánhatja. Erőszakos történelmük ellenére az egyik legtündéribb nép a világon. És még a gasztronómiájuk is csodálatos. Kitaláltátok, hogy kikről beszélek? Ha nem, akkor egy volt osztálytársam elmondja nektek. A magyaroknál szerintem meg kell dolgozni azért, hogy beengedjenek a belső körbe. Ez általában megoldható az alkohollal, vagy nyitottabbak, és akkor gyorsabban bekerülsz a belső körbe, akkor viszont meg vagy bízva, és sokkal nyitottabbak rád. Az első fura dolog az valószínűleg az ebéd az általános iskolában, amelyik soha nem láttam ilyen formában, az a tejbe rizs. Az egy édes rizs, amit én soha nem ettem még tejjel főzve, kakaóval a tetején. Engem még Vosahájnak hívnak, és jelenleg a Hainam család vállalkozásnak a vezetője vagyok. Itt élek már több mint 25 éve Magyarországon. Az, hogyha apu nincs, akkor
nem biztos, hogy itt vagyok Magyarországon. Akkoriban még nem voltak annyian vietnámiak itt Magyarországon. Szerintem a legtöbben inkább ezzel a programmal voltak az egyetemről, mint a bácsikám, akivel te is találkoztál. Ők az egyetem ideje alatt ide költöztek Magyarországra, itt végezték a tanulmányaikat, itt a villamosmérnöki egyetemen, itt a műszakin, és akkor vagy maradtak, vagy visszamentek Vietnámba, és akkor alakult ki úgymond ez a közösség, vagy így alakult ki. Apu volt az első, aki meglátogatta az egyik rokonunkat, aki szintén az egyetem miatt itt maradt Magyarországon. Neki megtetszett az élet itt Magyarországon, és egy év után úgy gondolta, hogy jó lesz ez a környezet a családnak is, és ide Magyarországra hozatta az egész családot egy évvel később. Már annyit vagyok itt, annyi időt töltök itt Magyarországon, hogy ezt jobban érzem, hogy ez az otthon, mint Hanoi. Általában volt az a bizonyos piac, ahol a gyűjtőpiac, és nagyon sok nációval is találkozol, ilyenkor ugye az ember elkezd magyarul tanulni, viszont nem a magyaroktól fogja megtanulni, hanem a különböző nációktól. Mindenkinek megvan a saját kis közössége igazából. Ha úgymond egy ilyen olyan közösségbe kerülnek, mint a piacon, akkor nyilvánvalóan segítenek egymásnak, mint a szomszédok, de úgymond, hogy nagyon elmélyülten, mint közösségi szinten szerintem azért nagyon távol vannak egymásról, mert az emberek leginkább arra a közösségre számítanak, akikkel tudnak nyelvet érteni egymással. Költözéssel szerintem soha nem volt gond, mert apu és anyu, ők Oroszországban házasodtak össze, és ott találkoztak. Mire meglettem én, akkor költöztek vissza Vietnámba, és nekik az utazással és a relokációval nem volt soha probléma. Szerintem még elég fiatalok is voltak 10 évvel ezelőtt, hogy bennük megvolt az a vágy, hogy szeretnének tovább menni, és tovább fejlődni, és szerettek volna egy jobb környezetbe kerülni, és jobb életszínvonalat biztosítani a család számára. Amikor legelőször apuék elkezdték egy bevásárlóközpontban, ez nem hozzánk tartozott, az étterem, hanem nekünk ugyanúgy az a kezdeteknél másokkal együtt dolgozunk. És akkoriban a vietnámi étterem az nem volt úgymond a köztudatban, mert nem utaztunk, vagy nem utaztak a magyarok annyit, hogy megismerjék a világok. Akkoriban a kínai volt a fő úgymond attrakció az ázsiai ételek között, ezért biztosan mentek a megélhetési szempontból, hogy egy magyar ételekkel indultak azzal a helyen. A saját éttermünk azt szerintem az 2012-ben itt először, úgyhogy nincsenek partnerek. Már előtte is megérett a magyar társadalom a vietnámi ételekre, csak senki nem lépte meg azt a lépést, az, hogy behozza a belvárosba, hanem mindenki még kint tartotta az ázsiai piacokon, vagy csak piaci szinten, vagy csak büfé szinten akarta. Viszont mi megléptük azt a lépést, hogy szerettünk volna egy olyan környezetet teremteni, ahová be tudnak ülni az emberek. Az étterem neve az az én nevem, és az öcsém nevéből adódik össze. Én vagyok a Hai, az öcsém a Nam, és így lett a Hai Nam Pho Bistro. Szerencsémre mindig egy olyan közösségbe kerültem, ahol sokan nyitottabbak voltak a magyarok, mint ahogy az életem során megismertem a gimiben vagy az egyetemen. Az általánosban is már az volt az első, hogy én voltam az egyedüli, meg az öcsém, mi voltunk az egyedüli vietnámiak az iskolában. Azt csináltak a napköziben, azt, hogy fogtak minket, még akkoriban még nem beszéltünk magyarul, elcipeltek a könyvtárba, és a kis zsebkönyvvel megmutogatták a képeket, és akkor arról tanították a magyar szavakat. Szerintem atrocitások mindig vannak, és nem lehet ezeket kivédeni, sehol sem, de ezek a kis apró surlódások, azok tesznek olyan, amilyené vagyok most.
Az évek alatt már megtanultam nem felvenni ezeket a dolgokat, mint például az, hogy lekínaiznak, vagy más nemzetnek néznek. Meg kell tanulni, hogyan kell kezelni ezeket a dolgokat. Ez az, hogy minden ázsiai ügyes matekban én ezt most megcáfolom. A legtöbb matek órán, és főleg, hogy matek faktosok voltunk, ez csodálatos élmény volt. Koreaiak. Előbb megszállták, majd felosztották az országukat. Ismerősen hangzik, ugye? Igaz, őket nem 5 felé, hanem csak 2 felé tépte a történelem. Egy azóta demokratikus dél és egy orwelli sötétséget megélő északká. A sors iróniája, hogy mi magyarok, pontosabban az osztrák-magyar monarchia, éppen hogy csak fölvettük a diplomáciai kapcsolatot 1892-ben az akkor még egységes Koreával, akkori nevükön Csoszon királysággal, mikor 1910-ben Japán megszállta az országot. Így a diplomáciai kapcsolatok is megszakadtak. Mire a japánok kivonultak 45-ben, a világot elborította a kommunizmus. 48-ban pedig Korea ketté szakadt, Budapestet pedig Moszkvából igazgatták. Így nem volt kérdés, hogy a kommunista Észak-Koreával fogunk barátkozni. Barátkoztunk is, kórházat, gyárakat építettünk, koreai diákok jöttek hozzánk tanulni, sőt, közülük nagyon sokan 56-ban a forradalom mellé álltak. Ám a két ország közti kapcsolat igazából csak 89-re romlott meg igazán, amikor is a rendszerváltás hajnalán a keleti blokk országai közül elsőként Magyarország felvette a kapcsolatot Szöullal. Nekem úgy tűnik, sokkal több van ebben a két nemzetben, mint azt elsőre gondolnánk. De azt mesélj el, Jean. 오늘도 지겨운 일과 일도 재미없어 난 벗어나고 싶어 정말 바쁘게만 살아봤자 Már egy hete csak mamára gondolok. Talán azért szerettem József Attilát, mert nagyon tudatos költő volt, de azt mondatnám, hogy lényeges volt. Nagyon lényegre törött. Amikor felvételt kellett nekem az egyetem, 92-ben kellett válaszolnom, hogy melyik tanszékre fogunk menni, akkor nagyon friss tanszék volt az a keleti-európai tanszék, például magyar, román, vagy lengyel, persze magyar. Magyart akartam választani. Akkoriban Magyarország volt a legnagyobb ilyen lehetőség, mert minden és olyan egzotikus, nagyon kevesen ismertek a keleti Európáról, és nekünk, mivel a koreai háború után szakított két országá vált, ezért nagyon sok embereknek olyan reménye volt, hogy egyesüljünk, mi egy országá váljunk. 70 éve már ilyen szakított országban két országá vált, hogy a két ország között, ha jó viszonyban, jó hangulatban volt, akkor mindig ilyen ünneplésen, ilyen programot szervezték, hogy Észak-Korea és Dél-Korea között megmaradott család tudjanak összetalálkozni. Nagyon nagy tragédiát okozott, hogy volt olyan család, hogy egyik fiát az észak-koreai katonaság besorolta, és egy másik fiát az dél-koreai is katonaságba. Németországban a 89-ben egyesültek, ez a hangulatot nagyon sokan jó jelnek számítottak, és gondolta, hogy hamarabb fogunk visszanyerni, egyesülni fogunk. Igen, nem volt szabad utazni külföldre azon, de külföldi nyelvvel foglalkozóknak ez muszáj volt, vagy ha valaki szeretne tovább tanulni, akkor állami ösztöndíjjal, vagy valamilyen lehetősége volt, hogy megutazni külföldre és megtanulni. 95-ben nagyon-nagyon nehéz volt nekem ez a itteni illet. Kultúra sok, de mégis annak idején a Korea és Magyarország között nagyon hasonló adatot mutatott, ilyen gazdasági adat. De amikor ide jöttem, akkor észrevettem, hogy itt civil kultúra nagyon gazdag volt az embereknek. Úgy tűnt nekem, hogy magyarok sokkal jobban élnek, mint koreaiak. Bár akkor fővérlőm azt mondta, hogy mindjárt ki akar ugrani az ablakon. Annyira emelkedett az a cukorára. Nekem az volt a feladatom, minél hamarabb
munkahelyet találni, vagy az egyetemi végzettséggel, mivel fogok foglalkozni. Láttam, hogy hát magyar nyelven nem tudok a cégben dolgozni, mert láttam, hogy annak idején még a koreai cégek nagyon konzervatívak voltak, és ezért ilyen minden hirdetésben csak a fiúkat kerestek, nem lányt. Anyanyelvi lektorként kezdtem tanítani a koreai tanszékén, mert 2010 és 2011 között is koreai tanszékén tanítottam egy évig, és ezért most felvettek engem a koreai tanszékén. Egy koreai irodalom és koreai nyelvet tanítok egyben. Hát én amikor bemutattam Magyarországot koreaiaknak, akkor nagy könnyen azt Charles Simonit szoktam mondani. Igen, mert mindenki, aki dolgozik, az Excel-lel dolgoznak, azért Charles Simoni nélkül nem lehetne annyit dolgozni. Szoktam azt mondani. Anikte az a japán megszállási idején ide látogatott, és ő itt a Kodai alatt tanult, és utána a koreai himnuszt alkotta, és utána ez lett az a koreai himnusz azóta mostanáig. Akkor, amikor elmentem innen, akkor nagyon igazságtalanságnak éreztem itteni életemet, mert több olyan szerencsétlen dolog történt, hogy a lopás, meg a ütés, meg ez ilyen. De ez furcsa volt, mert soha senkinek nem volt annyi rossz dolog, nekem történt összes minden, ami skinheadekkel találkoztam, meg stb. Ilyesmi. De utána, amikor visszamentem Koreába, akkor én azt hittem, hogy ott biztonságosabb. De igazából rájöttem, az csak gyerekes volt, amit éreztem. Ott is, Koreában is megtörtént olyan dolog, amit itt tapasztaltam. Én Magyarországot szeretem, itt az embereknek illetve azt láttam, hogy ilyen nagy elfogadás, hogy sok nép itt van, különböző népek együtt éltek, és ezért azt vettem észre, hogy nagyon könnyen elfogadnak, hogy akarnak. Azért én gondoltam, hogy engem is elfogadnak ide. Azért is hoztam a férjemet és gyermekeimet. Igen, ez most jelenleg első otthonként érzem magam ezt a Magyarországot. Az mindig honbázam van az Koreára, de ha Koreában vagyok, akkor az biztos, hogy itt nagyon hiányozni fog az Magyarország. Talán, mert a Távol-Kelet olyan messzeségben van, hogy alig vannak kézzelfogható ismereteink. Talán, mert Seiko, Jin és Hai annyira érdekes emberek. Egy biztos, ezt az epizódot most kövesse pár óra Japán, Korea és Vietnám után olvasgatás. Találkozzunk a jövő héten is. Sziasztok! Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merc Dental.